Elindítottam a kamerát. Láttad már felvételeimet? Nem veszlek fel. Az nem ilyen. Azt nézd meg, hogy kinek van itt elsőbsége, jó van? De hozzá se szólok, tényleg. Nézd meg, én nem tudom, nézzél be. Lassabban menj egy picit, legyél. Na, kinek van elsőbsége? Na, várom a válaszokat. A vagy BBB? Nekik volt. Nekik? Miért? Hát most csak egy kör volt. Most ezt komolyan mondod, hogy kör volt. Az milyen tábla volt? Tényleg láttad, hogy körtábla volt? Igen. De te láttad valamelyik videót? Nem. Fölismerted, hogy körtábla volt? Hát, Hát hisz hallod, 120-ból te vagy a harmadik, aki fölismerte. Jó, ügyes vagy. Nagyon szép volt. Ez mehet fel a TikTokra, nem? De ezt nem jelezted, ezért meg bukta van. Buktával. Jó van, szép meg. Tényleg észrevetted, hogy kör volt. Ugye neked azért nem vissza nézőben, amit volt izé, ha hagyják el, vannak, hogy kicsit el van fordulva, ha más is van. Kicsit lassabban megy. Langyos egyébként, kuplunk be. Mivel egy irányúba voltunk, az a tábla azt mutatta, hogy erre nem fordulhat be, tudod, mehet az egyes. Azt mutatta, hogy csak egyenesen vagy jobbra mehet. De jó megfejtés volt, mehetünk. Szép volt.